Kassai Zsófia vagyok, az Észak-Pesti Szennyvíztisztító telep megbízott vezetője. 2009-ben végeztem építőmérnökként a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemen, és abban az évben kezdtem dolgozni itt az Észak-Pesti Szennyvíztisztító telepen is, mint technológus mérnök. 2014-től az üzemeltetési csoport vezetését láttam el, és 2020. július 1-től lettem megbízva a telep vezetésével. Általános iskolából olyan iskolába jártam, ahol nagyon kiemelt szerepet kapott a környezetvédelem. Az első pillanattól biztos volt, hogy valami környezetvédelemmel kapcsolatos dolgot szeretnék majd csinálni. Amikor mérnökként jelentkeztem, az különösebben senkit nem lepett meg, reálgimnáziumba, reálosztályba jártam, az osztály fele mérnöknek ment valamilyen irányba. Az már jobban meglepte az embereket, hogy csillagásznak is jelentkeztem a 4. helyen, de hát ugye az építőmérnököt választottam végül. Igazából soha semmilyen hátrányom nem származott abból, hogy nőként dolgozom itt az Észak-Pesti Szennyvíztisztító telepen. A kollégáim az első pillanattól kezdve szeretettel fogadtak, segítettek. Nagyon sok olyan kolléga dolgozik itt, aki egyidős a teleppel, gyakorlatilag az első pillanattól kezdve itt van. Tőlük rengeteget tanulhattam. Teljesen természetes volt, hogy mi itt együtt dolgozunk. Külsős vállalkozók, szerelői szoktak rácsodálkozni, hogy mit keres itt valaki önként egy szennyvíztisztító telepen, főleg ha az lány, hogy biztos nem normális, hogy miért van itt. Többféle szakmából kell a tudást vegyíteni, akár kémiai, biológiai ismeretek, gépész szakmák előfordulnak. Gyakorlatilag minden nap más, mindig más kihívások vannak, amiket meg kell oldani. És hát a legnagyobb siker egyértelműen az, amikor látjuk, hogy a tisztított szennyvíz elhagyja a telepet, szemmel látható, hogy jó minőségű, persze azért nem árt, hogyha a laboradatok is rendben vannak. Szerencsére nem okoz semmilyen problémát a család és a munkahely közötti egyensúlynak a megteremtése. Alapvetően szerintem az a legfontosabb, hogy egy olyan szakmát válasszunk, amit az ember szeretettel és szívvel tud csinálni, és ezután lehet keresni egy olyan munkahelyet, ami lehetővé teszi, hogy a családi élettel is összeegyeztethető legyen. Szerencsére az Észak-Pesti Szennyvíztisztító telep ilyen, az első pillanattól kezdve ilyen volt, illetve a kollégáimon is azt láttam, hogy nagyon jól össze tudja mindenki egyeztetni a családját az itt való munkavégzéssel. Egyre több lány választja a műszaki pályát, minden évben jönnek hozzánk mérnökhallgatók nyári gyakorlatra is, és fele-fele arányban lányok jönnek, sőt, most már volt olyan év, amikor csak lányok jöttek gyakorlatra, úgyhogy egyre többen választják, és szerintem válasszák is, csak mert van helyük ezen a pályán.